Sziasztok! Én Bomber vagyok. És ez lenne az első videóm. Most egy Medieval Total War-os kampányt szeretnék elkezdeni. Könnyű, közepesen fogok játszani, egy rövid hadjáratot, és méghozzá a lengyelekkel. Azért a lengyelekkel, mert nem tudom, hogy miért a lengyelekkel. Szóval ebből az indokból játszunk. Nekem már volt egy csatornám. Metal Gamer volt a neve. Csak technikai problémák miatt ugye abba maradt. Hát 2 feliratkozója volt, hát mindegy. Kezdjük előről. A hercegnőnket küldjük el Fehérvárba. Téged küldjünk fel Tornba. Téged veled ostromoljuk. Tegnap játszottam velük, szóval még frissek bennem az emlékek, hogy mit, hogy kell csinálni. Mármint, hogy én hogy csináltam mit. Itt képeztem ilyeneket. Oké. Krakóba. Nagyon magas adók. És egy bánya. Mondjuk. Itt meg Ladomérbe. Kis kápolnát mondjuk. Következő kör. Foglaljuk el Boroszlót. Jó, hogy én most csak a tábornokot hoztam. De ügyes vagyok. Akkor még hozzuk a lengyel nemest és a paraszti íjászt is. Így már is több idő, ameddig odaérnek. Ennyi, de bőven elég lesz. Igazából ennyi is ide. Nem túl erősek. És akkor most már így megindulhatunk. Ide azt hiszem itt volt egy város. Kész ugye a 2 nemes. Kis kápolna is. Meg ugye még épül a bánya. Menjünk oda Fehérvárhoz, ugye. Diplomata. Egy lándzsás milicsista. Ilyen egy lándzsás milicsista. Erre a német-rómaiak felé Boroszlót hamarosan ostrom alá vesszük. Itt is hamarosan támadunk, szóval forduló vége. Igen. Egyébként, amit még tervezek, az egy kis Minecraft, Hexit, meg talán még lesz egy kis pór is. Igen. Nekem az egyik kedvenc játékom mostanában. Ne, velük házasodjunk össze. Így. Jó. Oké. Kiváló a magyarokkal a kapcsolatom. Boroszló. Mondjuk csak ostrom alá 3 forduló. Itt meg hamarosan megtaláljuk, azt hiszem Kijevet, de nem vagyok benne biztos. Hát ennyi, kör vége. Jó, tényleg kész lett a diplomatám is, már gondolom. Bécs. Én vagyok a leggazdagabb, ez nagyon jó. Ugye bár 2 forduló, és most ki is fognak itt támadni. Boroszlónál. Itt van Vilno, hát hogy is fogalmazzak, ez egy kicsit kevés katona lesz. De nem biztos. Jöjjön ilyen is, ez sem néz ki olyan gyengének. Ez egy olyan 20 perces videóra terveztem. Aztán majd meglássuk, hogy mi lesz belőle. Habár itt van mellettem a stopper. De mindegy. Kitámadtak, hogyha megbocsátotok, ezt nem játszom le. Én nem annyira szeretem lejátszani a csatákat, de azért néha-néha le fogom játszani. Jó. Ezzel megindulok Prága ellen. Meg még így. Nem? Ostrom megszüntetése. Így is ezzel fogunk támadni.
Oké. My lord. Jó. Yes, lord. Vélnó még mindig nem. Mondjuk ostrom alá. Yes. Így. Forward. Making Tudom, camp here. kitámad. Yes. Surrounding and Így. besieging the Így. settlement. Oké. Yes, my king. Igen, Breaking the kitámad. siege. Torm. Tökéletes. És hát ez is szerintem egyértelmű. Aha. Igen. Your enemies lie dead before me, my king. Elnézést. They are broken. We are triumphant. Na. Oké. Men, Egyesüljön a két sereg. Aztán támadjunk Prágát. joining our armies, my king. Oké, következő körbe oda is érünk Bécshez. My lord. Ami nagyon Of course. szövegjuló lesz. Na végre. Meg ide majd egy papot is. Ide meg föld megtisztítás, hogy növekedjen a népességesség. Egyébként azt néztem itt tegnap, hogy nagyon jó tábornokai vannak a lengyeleknek. De nem tudom, hogy miért. Utakat. Így. Most volt a nagy építkezést. Én néha szoktam ilyet csinálni, hogy az egész birodalmunkba építkezünk. És az ugye tök menő. Yes, my Ostrom. confronting the enemy honorably, my lord. Oké. Yes, my king. Még maradhatsz itt. Yes, my king. Joining forces, Hát, még várjuk meg ezt a my lord. 2 nemest. Kör vége. Ja, What is jó. it you would propose? Velük is jöhet a szövetség, egy kereskedelem. És adjatok érte térképet. Jó. Another proposition for the Reich? És adok térképet, ti meg adjatok mondjuk 700-at akkor. Not Akkor something adok else? térképet, ti Das meg ist adjatok gut. 300-at. Az is pénz. Agreed. Oké. I thank you for your time. Csasztok. It was useful. Majd az oroszokat szeretném kiirtani. Oké. Szinte egész jól állunk. My king. Az a jó a lengyelekben, hogy van körülöttük egy rengeteg lázadó település, szóval rendesen lehet terjeszkedni. Magdeburgot nem akarom elfoglalni, mert akkor félek, hogy a dánok megtámadnak, vagy esetleg a német-rómaiak. Még mennyi? 5 kör, oké. Addig bőven elfogynak. Következő kör. Na, 4 napig most nem kell iskolába menni. Mert ugye most valami, ja igen, síszünet lesz. És akkor hétvége meg plusz 2 nap. Szombat, vasárnap. Bocsánat, csak nyertem, szóval szombat, vasárnap, hétfő és kedd. Ami nagyon Orders, my king. jó cucc. Ja, Men, orders, my lord. így. Joining És ezzel a sereggel már Yes, lord. szinten be fogjuk bírni lazán verni Confronting the enemy. Vilnót. Boroszlóban már bírunk izét. Nem, akkor kövi kör. Na, oroszok csak. Nem tudom, mit csinálnak Ladomérrel. Jó, Yes. menjünk tovább Velencéhez. Velük csak Opening talks kereskedni with the szeretnék. Tomorrow's 3 kör. journey awaits. Yes. Így, ez is 3 Marching to battle kör with lesz. pride, lord. Ezt megalakítsuk át nagy falúval. Nem. The siege is ongoing. Azt fogjuk átalakítani, amelyik a kisebb. De ez a kisebb. Akkor ezt fogjuk megtartani várnak. Jó. Akkor ezt meg át fogjuk alakítani. Jó. Akkor ezt fejlesszük is. Nem, már túl sokszor mondom azt, hogy jó. Rengeteg itt a szó ismétlés. Azt meg kell szokni tőlem, hogy nem tudok beszélni. Ja. Kis kápolna is jöhet. Közösségi közgazdaságosság is. 1, 2, 1, 2.
Itt képezzük a sereget. 2 forduló. Oké. Ez az okét is már hányszor mondtam, nem tudom. Hú, Can I help? Is there something I can kereskedelem. Így. I see no problem. Jó. It is agreed. Until next Milánó. At once. Stopping here. Legerősebbek is mi vagyunk, de már nem mi vagyunk a leggazdagabbak. Tonba kész a kis kápi. Meghalt Frodelgilánuszus. Nagyon jó lett a német-rómaiakkal a kapcsolatom. Ez csak jót jelenthet. És hát visszavonulás és ostromolás. És így ki fogjuk kb. Őket éheztetni teljesen. Lehet, hogy ez egy kicsit unalmas, de ez egy jó kis taktika szerintem. Amúgy. Még ugye folyamatosan fogynak az emberek a településben. Oroszok, ahogy kéne egy orvgyilkos. Szívesen kinyíratnám vele azt a nem tudom mit. Jó. Még mindig. Ja, még bőven pluszba vagyok, hát nem bőven, a 800-ban. Tehát ilyen. Hamarosan legyőzöm az oroszokat, sőt, már meg is indulok ezzel a kis sereggel. Így. Így. Hát itt parasztvédelmet hagyok ki a várokba, településekbe. Nem olyan nagy baj az. Oké. Most vagyunk mínuszba. Nem, még nem. Ezzel az imát talán nem bírom igázni az oroszokat, és lementem oda Milánóhoz, nem is baj most. Velence megtámadta. Akkor menjünk Genovába. you have a proposition Kereskedelem for térkép. It seems Oké. it would seem you are Francia. very rich. At once. Nem, az itt lesz a... Tomorrow's journey awaits. Itt lesz At your Marseille. service. Igen, Milánó. Velence. Jó. Yes, Lord. Kitámadnak. Mindegy, most már hagy támadjanak ki szegények. De azt se fogom lejátszani. Ha. Elnézést, csak én nem szeretem az ilyen csatákat lejátszogatni. Úgyis megnyerjük. Majd az ilyen nagyobb csatákat azért lejátszom. How may I Az ilyen kisebbet még nem. Térítsük meg Vilnót. Yes, my king. Hogy hívnak? Godzimir. Gyere ide Vilnóhoz, úristen. Amúgy milyen kimondhatatlan neve van. És itt menjünk tovább. Proudly, my king. Krakóba építkezzünk egy bordélyházat. Megépíthessük végre a palánkfalat, utakat. Következő forduló. Istenem, ezek az oroszok. Kereskedelem. Mindeneket ajánl nekem. Térképet is, oké. Cső. Na jó, ezt hülyén mondtam. Oké, és akkor most már tudjuk, hogy csak 2 városuk van. Szóval nem lesz nehéz, ha bár játszottam az oroszokkal. És rengeteg seregük van össze-vissza. Ha jóra emlékszek. De nem biztos, de én úgy emlékszek. Ugye itt menjünk Marseille. Without question, my king. What is it you would talk to us Ez hoz minden velük. Hát őket később meg fogják támadni a német rómaiak, szóval velük is csak kereskedek. Oui. Why not? Adieu, senor. Ez a 2 szövetséges is szerintem bőven elég lesz. At once. Portugálok, aztán spanyolok. Jó. God's servant. Remélem, hogy nem itt fognak jönni ma a mongolok, mert akkor jól megszívom. Mindegy. Hát, dánokkal, oké. Velük még szövetséget is köthetünk. Jó. Oké, elfogadás. Jó,
Oké, mi mondjuk a leggazdagabbak lengyel Dánszövetség. Jó, nagyon jó. Oké. Lehet, hogy kicsit halk leszek, Your will, my king. de majd próbálok rajta azért valamit javítgatni. Honor and courage, soldier. Lassan vége szerintem ennek a videónak is. Ja, igen. Pillanót átalakítsuk településé. Nem. Először lakótoronyá, aztán azt hiszem kisvárossá. Jó. Ladomér. Jó, oké, semmi nem kell. Torn. Az mi? Az nem sokára felfejlődik izévé, erődítményé. Azért építem ezeket a különböző mezőgazdasági épületeket, hogy mennyi izét mondok, hogy na, kitámadtak Prágával, na mindegy, hogy növekedjen a népesség jobban. Ez már egyértelmű, 11 ember veszteség. Kifosztjuk Prágát. Tovább Pampalonába. Without question, my lord. És megszületett Kasper Pricapice. Hú, igen, megszületett. Ő lesz a megváltó. Itt megszületett a megváltó. Egy rohadt megváltó. Elnézést a csúnya szavak használatához. Hoppá, ez tényleg nem kellett volna. Elnézést. Megbocsátotok, remélem. Köszönöm. God be with us, men. Lehet, hogy nem bocsátottak meg. De megbocsátottak. Nem bocsátottak meg. Megbocsátottak. Oké, megbocsátottatok. Köszönöm. Így is mi pluszból vagyunk. Én mindig is a gyalogosokra támaszkodottam. Jó. Yes, my king. Oké. Forduló vége. Jöhetsz. Jó. Oké. Már nem is mi vagyunk a legerősebbek. An honor to serve, my lord. Úristen. Do not count you as friends. Ez egy kisebb. I have not been Ennél kisebb orosz hadsereg. Ezt mondtam, egy csomóan vannak. De mi megütközünk velük. Igen. God be with us, men. Lehet, hogy azt mondtam, hogy az ilyen későbbi, hogy az ilyen nagyobb csatákat le fogom játszani. De elnézést. Majd az ilyen teljes sereg nem, ilyen 2 teljes sereg a másik 2 teljes sereg ellen. Azokat le fogom játszani, megígérem. Your order to move in. Meg az ilyen tényleg ilyen óriási bitang nagy csatákat már le fogom. Jó, meg az olyanokat, amikbe már az automatikus csata már nem nyerni meg, ugye. De szerintem, amikor rányomok erre a, hogy is hívják, homokórára, akkor ti már nem fogjátok látni ezt a képernyőt. Szóval, sziasztok!